Nos, hát azért eljöttem most már, hogy lassan ősz lesz, itt van a szezonja a paprikáknak. Én szeretem ezt a cseresznye paprikát. A boltit is megveszem, nem arról van szó, megeszem, csak olyan... Én meg olyan jó roppanós, minden jó erős, meg bikás, na. Hozzák már az etóról, és jönnek a cirkok, szállítások, befele. Kezdjünk a munkáról, megmondom őszintén, ezt a receptet én egy öreg romától tanultam meg. Azóta bevált, minden évben, mikor csinálom, soha nem forrt meg, soha nem romlott meg, és mindig jó, roppanós volt a paprikánk. Nos, lépésről megyek lépésre. Nem olyan nagy procedúra. Megmondom őszintén úgy, ír is, meg nem is, de szerintem azért éri, mert nagyon jó fog sikerülni, és amit saját kezűleg készítetek, aki természetesen annak ajánlom, aki szereti az erőset, egyáltalán, ha erős. Vagy lehet, hogy nem is erős. Nem tudom, meg kéne vizsgálni. Nézzük meg. Vagy ne urizáljak már, kóstoljam meg itt, mit játszom itt magamat. A anyápke! Hát inkább urizálok. Ó, gyerekek, ez nem járt higgyek, komolyan. Ja, tűnökbe kegyere tenni. Behelyeztem gyorsan. Még a szemem is könyvbe van. Hanem csinálok gyorsan egy traktoros passzétot. Na, ezek is szám. Mint a tűz olyan erős. Ja. Semmi munka meg itt nem eszem. Azt nem gondoltam magam. Begyújtottuk ezt a kazánt. Már is hozom a kellékeket. És csinálunk cseresznye, paprika, befőtt úgy le van zsibbadba pofám, úgy, mint akit pofán vertek volna. De egyébként menni fog el majd az ereje egyébként ennek. Elég az egész végig. Tehát nem érdemes az embernek ezt így nyersen, így magába megkóstolni, csak csináltam egy ilyen minőségi ellenőrzést, hogy mennyire erős a paprika. Nos, begyújtottam a tüzet, és már is mutatom, elárulom nektek, jól jegyezze meg mindenki, hogy ez egy öreg romától kaptam ezt a receptet, és megosztom veletek jó szívvel, hogy aki szereti, tehát lehet almapaprikával ugyanezt a technológiát csinálni, vagy pedig van a pepperoni paprika, azzal is ugyanez a technika, a cseresznye paprikával is ugyanez a technika lesz. Már is jövök vissza nem soká. Engedek ide 2 liter vizet. Így, ennyi. És most ezt oda fogom vinni az asztalra. Kezdjük forralni a vizet. És aztán a paprikákat pakolom, és mutatom részletre, hogy hogy kell készíteni ezt az ősi régi receptet. Ajánlom, hogy beszélni se tudok, hogy blankkal a pofám nagyon erős. Na, mindjárt jövök. Kiforráztam egy kicsit a bográcsot, mert ugye ilyen most mindig a zsírtalanítani kell, ugye, hogy jó forró vízzel. Hát úgy is maradt ki lébe bőven, 5 liter, ez 7 literes ez az edény, hát körülbelül
Így beletöltöm ezt a vizet, és akkor már is jövök ide a dolgokat mondani. Ezt is már kimostam, ezeket az üvegeket, nagyon fontos, hogy nagyon jól mossuk ki ezeket az üvegeket, már csak én ezt kiöblítem már. Így. És már a tartozékokat már állítom is össze. Így. Így, akkor épp tök most ez a fakarál, most ez így útban van. Ez csak összezavar. Az a lényege, hogy helyezzünk el babérlevelet az aljára. Tehát én úgy szoktam. Pontosan, hogy mennyit, így, kb. 4. Vízes a kezem, most olyan nehezen. Nos, továbbá van itt egy csomag mustármag. Én ezt majdnem meg fogom vele felezni a 2 5 literes üveg aljába. Így. Ebbe is. Ez ad egy ilyen csemege, meg nagyon jó íz neki. Továbbá majd ebben a szilassal vagyok most újabban. Tehát ennek az a lényege, hogy ez 2 5 literes üveghez. Tehát egy pár percig főzni fogom majd abba az üsbe, a felforra víz. Hát olyan más nagyon teendőnk nincs, mivel 20%-os ecetet igényel, nekem csak 10%-os van. Egy nagyon kevés kis benzonátot fogok majd beletenni. És ami a legfontosabb, gyerekek, ez nagyon fontos. Tehát ennek az a lényege, hogy minden 5 literes üvegbe, tehát egy fél liter, szóval ezt meg kell felezni. Tehát én nem nagyon fogok felezni, hanem fogom, azt belezubbantom majd oda abba a vízbe, az körülbelül annyi nagyjából most, hogy 1-2 deci plusz, mínusz, az mindegy. Most nincs más dolgunk már, ezeket így gondosan kiválogattam, tehát vannak benne az ilyen dolgokat, ezeket nem tesszük bele, látok, ezeket kiválogassuk már. Tehát az a lényege, hogy ezeket a paprikákat már jól meg vannak mosva, a kocsányánál kell jobban ellenőrizni, meg természetesen itt ezeken a részeknél is. Így, hogy ne kerüljön bele a hegymódban rá, nagyon jó lesz tőle. Na most ugye a pirosak az nagyon, mert még mindig, megmondom őszintén, még mindig csípi a számat. Tehát elég erős, de ez veszteni fog majd, látjátok, ezeket nem tesszük bele az ilyen. De mikor a gyárba csinálják, tehát azok nem foglal, hogy lekaszálták a mezőt, én most bementem a zöldségból, ott is belemarikoltak, aztán ahogy jött, úgyhogy ezért, tehát ilyen levelek, én ilyeneket is szoktam bele találni a savanyúságba, de ebben biztos, hogy nem lesz benne. De én ezeket most gondosabban ki fogom válogatni, szépen. Így. Most is láttam benne itt valahol egyet, amelyik nem annyira szalonképes, látjátok, az ilyet már nem. De a boltiba beleteszik az ilyet. Tehát ezért mondom, hogy most én ezért csinálom ezt így itten magamnak így meg. És megcsinálom ez egy jó darabig. Bár a gyerekeim, például a Rita lányom, az nagyon szereti ezt a cseresznye paprikámat. Általában mindig szokott, mikor télen vagy szalonnát, vagy mit tudom én, vagy kolbászsütés van, vagy ilyesmi. Tehát akkor mindig úgy szokta, hogy jön, és mindig eszik, meg van, mikor szedek is ki neki ételesben, mindig viszi, mert az általában csajok nem nagyon szeretik, de ez olyan apjaféle szereti, én is szeretem, csak most egy kicsit ez megcsapott, megmondom őszintén, mert nagyon erős volt. Nos gyerekek, itt megpakoltam ezeket a paprikás üvegeket, 5 literesek. Hát kicsit több vizet az mindig hagytam, mindegy, az most nem érdekel, aki marad. Na itt van a dolog, ez egy liter 10%-os ecet. Ezt bele fogom zubbantani mindet. Ez így kell bele. Egy. Továbbá van itt egy, amit mutattam az imént, csak nem tudom, hogy hova tettem, úgy látom megvan. Ő lesz az. Ez egy ilyen kapros, savanyítós, savanyús, de ez már jó minőségű ebbe a dologban. Ebbe is van menne cucc.
kicsit erős. Oh. Ilyen ez a vegyi anyagok. Nos, továbbá valamennyi kis benzonátot igaz nem kellene bele, de én azért teszek bele, mert százalék az ecet miatt. Nagyon keveset, mert marós lesz. Körülbelül így egy jön, mit tudom én, mokkás kanányit. Na most ezt el fogom főzni, most jövök a sóval. Hát körülbelül jó 2 evőkanál sót fogok bele zubbantani. 1, 2, de úgy látom még egy fél nem árt neki, igen, mert az ecetet, igen. 2,5. Továbbá jövök a kriptálycukorral. Abból is zúgatunk bele körülbelül a 3/4 részét. Tehát ugye az 3/4, hogy egész, itt a fél, a felet még megfelezzük így körülbelül. Hát ugye mondtam, így. Na most jövök vele a pakancsival, és ezzel föl fogom egy kicsit kavargatni. Aztán rá fogom majd szedőkanállal merni a savanyúra, illetve a paprikára. Teszek rá egy kis alufóliát is. Azt a celofántot legumizom, aztán majd rácsavarom a klapkát, illetve a tetejét. Most ezt egy kicsit meg kéne, hogy forraljon egy kicsit. Mindjárt megkóstolom, hogy mennyire eléggé jól lett. Igen. Jó, na most fogok a kanalat. Az evőkanállal mondjuk egy kicsit sós, de így megzavarom itt egy kicsit, így. Hát elég ennyi, megnézzük. Igaz, még mindig erős paprikás a szám. Gyerekek, csodálatos. Nagyon jó íze van. Már adja jó ízt ki. Érzik az ecet rajta, ami természetesen az nagyon kell, mert tulajdonképpen ecetes paprikáról beszélünk. Várom egy kicsit, hogy forraljon a víz, forrjon föl, és azután rá fogom kanalazni, leklapkázzuk, beteszem egy ilyen bokrózba, reggelig ráérít verni a mellét itt az asztalon. Aztán fel lehet helyezni majd a szekrény tetejére. Jövök mindjárt vissza. Na hát akkor az a helyzet, hogy ez felforrt a víz, nem lesz más választás, most már rá fogom merni ezt a vizet erre, így. Mind a kettőre. És aztán nem sokkor már elrébb húzom már ezt az asztalt. Köszönöm, ennyi lett, úgyhogy az egész. Ezt is ráteszem azért, tehát le fogom gumizni azért, hogy a biztonságos. Hát van klapka rá egyébként, de azért ez a biztosabb, hogy ez így legyen. És akkor van itt 2 ilyen klapka műanyagunk, illetve fém. Na mozog. Ezt így jó rácsavarjuk. Ez. Na hát ennek már más választása nagyon nincsen. Tennivalók, hát így néz ki nagyjából az egész 5 literes, hát körülbelül egy hónap múlva, tehát hogyha még később, akkor is fogyasztható. Tehát ezzel már semmilyen művelet nincs. Sziasztok, köszönöm szépen, hogy itt voltatok, ajánlom ezt a receptet, készítsétek el, ez egy régi, ősi recept, és ajánlom mindenkinek. Millió puszi elé, sziasztok!